kedves Bandi bácsi! Szerintem már mindig Bandi bácsi fog maradni nekem. Én. Bár nem is tudom már hány éve, évtizede ismerjük egymást, és sok-sok karcagi... Hát iskolási gyerek voltál, mikor megismerkedtünk. Sok-sok karcagi rendezvényen, meg hát nyilván nagyon sok helyen találkoztunk már is. Én bennem mindig egy fiatal emberként élsz, és mindig is úgy jelentél meg, hogy egy olyan ember, aki egész nap úton van, megy, igen. Intézi nem csak a maga, hanem a mások dolgait is. Hogy egy nagyon sokáig a lovakkal, a lovas szövetséggel, a lovas élettel kapcsolatos dolgokat intézted, és hál' Istennek volt szerencsénk ez ügyben is nagyon sokat együtt dolgozni. De ami a legfontosabb, hogy az én szemem előtt mindig ugyanez meg, mint egy olyan ember, aki mindig mindennel elégedett, és mindig mosolyog. És ez a legfontosabb, én azt gondolom. És az, hogy te mindig fiatalként jelensz meg, az most itt a papíron egy kicsit megdöbbentett, hogy 90 év telt el, és azt gondolom, hogy én nem is nagyon akarom elhinni, hogy ezek a számok itt, így vannak leírva, úgyhogy kedves Bandi bácsi, 90. születésnapod alkalmából enged meg, hogy szeretettel köszöntsünk Karcagváros önkormányzata, a képviselőtestület, de én bátran merem azt mondani, hogy Karcagváros lakossága nevében köszönjük szépen azt a sok jót, amit értünk a városért tettél, és remélem, hogy még nagyon sokáig tudunk beszélgetni, barátkozni és együtt tölteni az időt erőben és egészségben. Hát nagyon szépen megköszönöm a megemlékezést a Karcagvárosának. És hát én mindig azt mondtam, hogy 100 jó barát, mint egy haragos, azt úgy se lehet kikerülni, de a barátság az megmaradt mindenkor. Köszönöm. Úgyhogy engedd meg, hogy átadjam Orbán Viktor miniszterelnök úr jó kívánságait is. Köszönöm szépen. Kedves Bandi bácsi, Isten éltesse sokáig születésnapi alkalmával. Szeretettel köszöntöm. Fogadja szeretettel. Köszönöm szépen, Marika. Jó, és akkor én is sorakozni két puszért. És azt szokták mondani, hogy erős férfi mellé mindig kell egy még erősebb nő is. Biztos is, mert általában azt mondja a férfi mindig, hogy én vagyok a felsőbb, az már egészséget kívánok. Hát igen, erősebb. Akkor minden van, ha egészség van. Akármennyi pénz van, ha egészség nincsen, akkor nagyon gyengén halad. Jó egészséget még így. Nagyon.